Ping Brother is watching your devices. A Ping Brother egy ipari switch, menedzselhető Power over Ethernet és különféle watchdog funkciókkal, valamint számos egyéb távfelügyeleti és távmenedzsment szolgáltatással, ami lehetővé teszi, hogy te legyél az, aki a távolban lévő informatikai eszközedről minél több információval rendelkezik, és te legyél az, aki kézben tartja az eseményeket. A Ping Brother egyrészt egy passzív power switch. Elhelyezhető az asztalon, szerelőrapra szerelve, vagy egy kis opcionális adapter segítségével DIN sínre rögzítve is. Most van egy üzembe helyezett switchünk, ezúttal 12 volt távfeszültséggel, és a bemutató kedvéért csatlakoztassunk hozzá egy nem POE tápellátású IP kamerát, és egy passzív POE vezeték nélküli eszközt. Ez a kis eszköz nem csak az áramellátást és az adatátvitel biztosítja, számos kiegészítő szolgáltatást kínál, melyek 3 csoportba sorolhatók. Az első, hogy különböző hasznos információkkal szolgál a távoli eszköz különféle paramétereiről, a második, hogy biztosítja a POE tápellátás menedzselésének lehetőségét, kontakt kivezetésének révén egyéb külső eszközök vezérlését. A harmadik, hogy a készülék képes önálló reakciókra különféle események esetén, amit watchdog funkciónak nevezünk. Ezek a különféle jellemzők egymás szinergikusan kiegészítve különösen alkalmassá és hasznossá teszik magára hagyott, nehezen megközelíthető helyekre telepített IP alapú eszközökből álló rendszerek kiépítésére.